Újra, Death Strange ugye jön, az a néhány olyan fegyver, ami segít neked abban, hogy megtanulj könnyen és gyorsan lőni. Azzal kezdünk. Az első fegyver, amit nagyon ajánlok figyelmetbe és segít megtanulni lőni, azt én úgy hívom, hogy M416 Stabigrip Red Dot Sight, vagyis Coyote, vagy bármi is ez. Kurva jó fegyver, nagyon könnyű vele lőni, közép távon, közel távon. Szinte halálos, messzebb távon is jól lehet vele lőni, természetesen össze kell kötni a lövéseket. Ez volt az a fegyver, ami nekem az Assault Classban megtanított lőni a legprecízebben. Gyakorlatilag onnantól kezdve szinte, mivel ez a fegyverrel könnyű volt lőni, onnantól kezdve már segített ráérezni arra, hogy hogyan tudjak lőni a többivel. És a többit úgy korrigáltam ehhez képest. Én nem nagyon használok kiegészítőket, nem nagyon teszek rá fölöslegesen sok kiegészítőt, megnézem, hogy a fegyver hol gyenge, és ott megpróbálok rá segíteni. Ugye M4 esetében kellett egy stabil grip, de ugye, hogyha no attachment van, akkor tehát így gyakorlatilag megnézem a dolgokat. Tehát muzzle brake stabilitása magas, nincs rá szükség, kompenzátor, mit csinál, stabilitást ad, nincs rá szükség, flash hider nem kell, accuracy tök fölösleges, mert magas. Suppressorral levesz ugye mindent az erejéből, úgyhogy ezzel végképp nem használnám az M4-et. Ugye a többi ilyesmi, ezek fölöslegesek, mert minden olyan adata magas. Ezért is tértem rá a következőre. Miben gyenge ez a rohadt M4? Accuracy. Jó, hát akkor, ha már egyébként semmivel nem tudok segíteni olyat rajta, hipfire-ben nem kell rá segíteni, higgyétek el. Tehát, hogyha már olyan semmi nincsen, ami a range-et ugye növelhetné, hogy Isten igazából, amitől ez a fegyver kurva jó lenne, akkor én olyankor mindig rásegítek az accuracy-ra. Tehát, hogy távolra jobban tudjak lőni. Puff, accuracy, megvan oldva a dolog, lehet lőni, bocsánat, nem is ezzel a fegyver kell volna jönnöm. Én így szoktam összeállítani a fegyvereket, ahol tudok, ott segítek rá. Nos, jöjjön a karabinerek közül olyan, ami jó és segít megtől lőni. AK5C, ACVR, MTAR-21, romboló, zúzó, rombó fegyverek. Szóval ACVR, hangtorpítót használok rá, angle gripet, AK5C-re is ugyanezt az összeállítást használom. Megint csak ugye mit néztem? Azt néztem, hogy mi az, ahol a fegyveren javíthatok. És gyakorlatilag nálam a stabilitásnál, én mikor lőttem ez a fegyver, a stabilitást éreztem nagyon gyengének, tehát így nagyon-nagyon lengett a fegyver, és azért raktam rá ezt, ennyi el van döntve a játék. Hangtompító, mert nem szeretek látszani a radarom. Ez a fegyver, tehát ez a kategória. Látjátok, tehát távolra sem killódok. Nem kötöm össze a golyókat, tehát megkockáztatom azt, hogy nem kötöm össze a golyókat, mert kurvára mindegy benne. Tehát oda már összekötöm a golyókat, de azokat is, tehát max egy ilyen ötösével. Ennyi a parti, AK5C, ACVR, MTAR 21, elképesztően durva a fegyverek. Tehát a TAR 21, ha közel távra mész, akkor ja, eléggé rambó. Tehát közel-közép távon ez a fegyver rambó, de mindjárt megmutatom, hogy miért rambó ez a fegyver. Én ezt egyébként egy holographic site-ra használom, meg ne kérdezzétek, hogy miért, de azzal használom angle grippel ugyanúgy, és mindjárt megmutatom, hogy mitől annyira durva ez a fegyver. Nézzétek csak a nozzle faktorát. Ezt azért remélem érzékeltétek, de többet nem is mondok erről a fegyverről. Azért használok valahogy egyébként erre a fegyverre holografikot, mert úgy érzem, hogy ezzel távolra kényelmesebb lőni. De azért azt hiszem egy ilyen fegyver még nincs azért így Battlefield-ben, aminek a nozzle faktora ez. Szóval ez a fegyver, gondoljátok végig, kurva jó. Oké. Redeploy. Jöjjön, kicsit rámegyünk a PDV-kre is, hogy mivel érdemes megtanulni. Lőni gyakorlatilag. PDV-k. A kezdőknek ajánlom MX4 mindenképp. Közel, közép és néha hosszú távon is hatékony fegyver.
ezekkel a beállításokkal találtam én a leg hasznosabbak folding grip, meg ne kérdezzétek, már nem emlékszem, hogy miért ezt állítottam, mindjárt meg tudjuk. Ja igen, a stabilitása bár magasnak tűnik ennek a fegyvernek, de valamiért nem volt annyi, úgyhogy ezért is éreztem úgy, hogy a stabilitásra egy kicsit rá gyúrunk, most már azért emlékszem, szupresszor, mert hatékony volt a hangtompítóval, tehát arra számítottam, hogy gyengécske lesz, de valójában nem veszít annyit a gyengeségéből, így aztán előszeretettel használtam Red Dot-szájt természetesen, és ez a fegyver megállíthatatlan, úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon tényleg hasznos kis fegyver dolog. A következő Rambo fegyver, de csak közeltávra A és Val. Közeltávra ez a fegyver legyőzhetetlen, mindegy, hogy mi történik. Ez a fegyver legyőzhetetlen, ez megoldja helyetted. Úgyhogy ezt ajánlom. JS2 a következő szint, amivel lehet nagyon jól játszani. De A és Val, MX4 kezdetnek, következő A és Val a közelharcra megtanítod. Ez a fegyver jó. Nos, Shoti közül, aki meg akarta menni shotizni, első alap shotgun az egyik legjobb. Rátérünk a supportra, melyek azok a fegyverek, amikkel nagyon jól meg lehet kényesen tanulni. Hogyha nincsen kiegészítőd, akkor U100. Tudom, mindenki azt mondja, hogy ez egy szar fegyver. Valójában nem az. Miért nem az? Figyeljétek csak, megint csak egyet mutatok. Természetesen fogom vissza. De melyik light machine gunnal játszod ezt el? Egy ilyen távolságból. Ezért jó ez a fegyver. Lassan lő. De melyik az a szubmesélyen, amivel ezt el tudod játszani Battlefieldben hosszú távon, hogy így sorozod az ellenfelet. Ez a fegyver jó igazából, szóval aki azt mondja, hogy nem, valami nem stimmel nála. Az egyetlen ugye a hiba benne, hogy a lassú lövése, hát megőszülsz, amire leszedsz vele egy ellenfelet. Na, ez mit tanít meg? Gyakorlatilag azt tanítja meg, hogy menj az elefé háta mögé. El van intézve, tehát megtanítja, Battlefield filozófiáját. Menj az elefé háta mögé, lepd meg, csapdát állíts neki, és akkor nálad van a nyerés. Tehát azt mondom, ez az a fegyver, amivel meg lehet tanulni jól lőni Battlefield-en belül. Jön a következő, hogyha nincsen kiegészítőd. Mindig ide jön. Következő pedig kérem szépen AVS, ha van Naval Strike-od, AVS, miért? Ez a fegyver, ez meg, ez, na most, nem is tudom, tehát ez már az a brutál kategória, ha a hangtompítóval is nagyon jól lehet használni, tehát az AVS eleve egy stabil fegyver, 800 golyó percenként, ez ijesztő, tehát így újratöltés semmi, és ez a fegyver. Látjátok? Tehát azt az összekötésre szinte nem is kell figyelni. Ez a fegyver elmebeteg. Szóval közel távon, hosszú távon, közép távon, ezzel osztasz. Tehát amit látjátok, itt láttátok a videókat, láttátok talán az utóbbi videót, ott egy AVS-sel lövök távolra, közelre. Kurvára mindenki. Nagyon-nagyon-nagyon távolra. Összekötöm a lövésre látva a célpontot, tehát összekötöm a lövéseket, de hát ez mi? Ez egyik fegyverre se tud eljátszani Battlefield-en belül. Tehát mozgó célpont és what the fuck? Tehát na, ennyit erről a fegyverről. Ez a fegyver, nem szeretem OP-nak hívni fegyvereket Battlefield-en belül, de ez a fegyver az, hogyha nem tudsz lőni távolra, középtávolra, akkor ezt használd. Ennyi. Nos. Ennyi lett volna, azt hiszem végigmutattam azokat a fegyvereket. Beszéltünk egy kicsit a következő szintről is, hogyha már ezeken túl vagy, és már úgy érzed, hogy tudsz lőni távolra, akkor jöhet a gyakorlás egy kis pesengel, ami azért megnehezíti a dolgodat közép és hosszú távon, és ezzel meg lehet tanulni. MG4, ez még egy praxis, tehát ha azt mondom, hogy haladási sorrend, U100, AVS, MG4, peseng, tehát ezekkel így meg lehet tanulni lőni, precízen, szintenként, hogy a változás ne legyen túl éles. És így szépen szintenként meg tudod lőni, hogyha engineer-nél én mindig karabért használok, úgyhogy így mondom, tehát AK5C ACVR TAR-21 MTAR-21
és onnantól kezdve igazából akármelyikkel lősz is jó lesz. Ó, G36 CF, fejtettem róla beszélni. Megpecselték ugye, és nagyon gyilkológép lett, és érdemes egyébként szót ejteni róla. És úgy érdemes szót ejteni róla, hogy leveszek róla mindent, hogy lássátok, hogy miről beszélek. Ugye, mert megpecselték, és ez a fegyver azóta halálosztó lett. Mit pecseltek rajta? Gyorsabb golyószórás, és precízebb is lett. Csak egy vertikális kilengése van. Ez a fegyver szörnyű. Most már ez az a fegyver, amivel lehet zúzni. Na, úgyhogy ezt is érdemes, mert fontolom lenni a G36C-t. Csak én már azelőtt kihúztam, mielőtt még megpecselték volna. És el is fejtettem, mert akkor annyira akkor nehéz dolgom volt le. De most egész, most nagyon jól ki van találva. Na, szóval AK5C, ACVR, M-Tarus 1G36C nagyjából ebbe a sorrendbe, és akkor ráérzel arra, hogy a PDV-kkel, mi a karabinerekkel hogyan kell lőni. És ja, ennyi lett volna nagyjából. PDV-kkel MX4 ebben a sorrendben, és val, hogyha meg akarod tanulni a közeltávot, de amúgy nagyjából hasonlóan viselkedik az összes, úgyhogy itt ennél a kettőnél tapasztaltam azt a különbséget, ami nekem segített megszokni ezt a fegyver családot. Ennyi. Shotgunoknál, ha akarsz megtanulni elsőre jól shotizni, akkor alapsoti nagyjából ezekkel a beállításokkal. De amúgy nulla attachmentekkel is jól fog lenni, ugye azt szóltnál, hogyha akarunk megtanulni jól lőni, kezdjük egy M4-gyel, mindenképp kezdjük egy M4-gyel, folytassuk egy SCAR H-val, a következő szint lenne a SAR-21, azért mondom, ezek különbségek, gyorsan lő, gyengét sebez, de precíz, lassabban lő, nagyot sebez, és egy ilyen közepes precizitása van, amint megszokod, akkor rájössz, hogy miről beszélek. És nagyon hatékonyan lehet vele osztani a népet, és a SAR-21 lassan jő, lassabban lő talán a három közül, és kénytelen megtanítani azt a pontos távot, ahol ez a fegyver győzni tud a többi fegyver fölött, mert ennek a fegyvernek úgy vettem észre, hogy van egy pontos, precíz távolsága, aminél ez a fegyver mindenképp győzedelmeskedik, és ez a tökéletes középtáv, hogy úgy mondja, és ez megtanít, hogy a pályán úgy mozog, hogy ezek a fegyvernek hatékonysága legyen, és miután ezen túl vagy, ezekkel nem lesz gondod igazából. Nos, ennyi lett volna. Remélem hasznos volt, remélem tanultunk valami újat. Sziasztok!